Chow Chow, a szibériai husky, a japán akita érkezik a fáraó kutya, az alaszkai malamut és a pomerániai, vagy a törpespinc. Tehát egy első, második, egy harmadik helyzetben kérünk kiválasztani. Tehát a Monopol Mobil Kft. És a Bevital Kft. Külön díjait kapják a résztvevők. Miklós Levente úr elköszön néhány kutyától, akinek köszönjük szépen a részvételt, akkor ők ki is mehetnek. Ötre szűkítette a bíró úr a konkurenciát, és most egy együttes körbefutást kér. A harmadik helyen végzett az alaszkai malamut. A második helyen végzett a fáraóhund és az 5-ös fajta csoport győztese. A Chow Chow, gratulálunk! Elfelejtettem mondani, hogy valamennyi csoportgyőztest várjuk vissza a Prestige sorra, de ez az én hibám. Miklós Leventet kérjük a fénykép fotó elkészítéséhez a Tóth Sándor úr helyi szervezet elnökével együttesen, és el sem engedjük Miklós Leventét, mert a 6-os fajta csoportot is ő fogja választani. Az előkészítő körben várjuk a Kopok Vérebek fajta csoportjának fajta győzteseit, ahol szintén egy gyors választást számítunk, hiszen Miklós Levente úr küldte be valamennyi kutyát a 6-os fajta csoportból, vagyis az alapbírálat során ő bírálta valamennyit. Szép lesz az a kutya, és nézzen lehet, nem akart a pasinak fölvenni. Nem akarnak nagyon így gyűjteni. Jó, biztos nem mondtam. A nyúl rosszat világ. Minden bizony. Köszönjük szépen, gratulálunk, és a győztes és helyezett kutyáknak az FC 5-ös fajta csoportjából, és várjuk folyamatosan az FC 6-os fajta csoport